Dr. Kovács Attila, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztályvezetője vendégünk, aki ugye nyilván a biztonságról nagyon sokat tud. Olyan 2-3 hete beszélgettünk, akkor a fesztiválokról volt szó, de hát most már hazaérkeztünk a nagy nyaralásba, és ugye egyébként is az ember az otthonát szereti a legjobban talán, és azt igyekszik megóvni. Mi a legnagyobb veszély? Az, hogy kifosztanak minket, vagy az, hogy esetleg valami természeti csapás ér, vagy egyáltalán tehetünk-e ténylegesen azért mi valamit, hogy az értéktárgyaink biztonságban legyenek? Azt kell látni, hogy a megyénkben és hogy általában az országban is a vagyonelleni bűncselekmények teszik ki a szándékos bűncselekmények legnagyobb hányadát. És ezek azok a bűncselekmények, amelyek rendőri szempontból azt lehet mondani, hogy döntő többségében megelőzhetőek lennének. Tehát az, hogyha valaki hazasétál és mondjuk leütik, vagy a szórakozó helyen ittosan belekötnek és megverik, azt sokkal nehezebb elkerülni, mint azt, hogy ne legyünk egy vagyonelleni bűncselekmény áldozata. És ezért nagyon sokat tehetnek a lakosok. Én azt gondolom egyébként, hogy nem állunk rosszul a megyében, úgy általában az országban sem, lakásbetörés kapcsán például. Az elmúlt 5-10 évnek a prevenciós tevékenysége, meg úgy általában a biztonságtechnikai eszközök fejlődése hozzájárult ahhoz, hogy a lakások biztonsága sokkal magasabb, mint amilyen korábban volt. És azt hiszem, hogy átment, úgymond képletesen értve az emberek felé az üzenet a rendőrség részéről, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy a lakás biztonságosabb legyen. Nyilvánvalóan 2018-ban számos olyan riasztórendszer, meg mindenféle biztonságtechnikai eszköz van, amelyekkel fel lehet szerelni egy lakást. És azt gondolom egyébként, hogy az elmúlt egy-két évben mindenféleképpen lehet látni azt, hogy egy új, onnan épülő lakásnál, vagy háznál, ezt már figyelembe is veszik a lakosok, a leendő tulajdonosok. Én például azt tapasztalom nagyon sok helyen, hogy van riasztó, de nem kapcsolják be, mert a macska beriaszt, meg a nem tudom, hogyha bármi mozgás van a lakásban, elfelejtik, kimennek a konyhába inni egy pohár vizet, megszólal a riasztó, tehát sokan felszerelték, és eszükágában sincs bekapcsolva. Ilyen hanyagság, én ezt nem vitatom, de egyébként azt gondolom, hogy ha van riasztó, akkor általában használják is az emberek, tehát ezek, amik fel vannak szerelve, ezek a lakások használják. Korábban például jellemző volt, sok bejárati ajtóról nagyon dizájnos volt, tök jól mutatott, de igazából biztonsági szempontból semmi komoly funkciója nem volt, az első komolyabb vár benyomásra betölt az ajtó. Ma már azért egyrészt lehet vásárolni nagyon komoly és biztonsági szempontból tényleg jó felszerelt ajtókat, és a lakosok ezt meg is vásárolják most már. Tehát nem csak az a lényeg, hogy jól nézzen ki egy bejárati ajtó, hanem több ponton záródjon, és egyébként is úgy általában ellenálljon mindenféle külső behatásnak. Például az üveg az számít, hogy milyen üveg van mondjuk akár egy bejárati ajtóban? Akár számít, mert eleve, ha belegondolunk abból, hogy egy sima ablaküvegnél is számít például a hő szempontjából, hogy beengedi vagy sem, hogy milyen a vastagsága, egy bejárati ajtónál is nagyon fontos, ez van jelentősége, de igazából nem ezen van a hangsúly, hanem például azon van a hangsúly, hogy hány ponton záródik, hogyan zárnak egyébként az ajtónak a zárjai, milyen erőbehatás kell ahhoz, hogy be lehessen törni abba a lakásba. És viszonylag normális áron lehet már vásárolni olyan bejárati ajtókat, amelyek ezeknek a funkcióknak megfelelnek, és a gyártók is törekednek arra most már, hogy nem csak az a szempont, hogy jól nézzen ki, dizájnos legyen egy ajtó, hanem az eladás során azt is elmondják, hogy milyen biztonsági rendelkező felszerelései vannak ennek az ajtónak, mennyire felel meg egy betörés. Biztos, amennyire lehet ezt mondani, ez az ajtó egy ilyen ellenállásnak. Most eszembe jutott egy dolog, ugye a közösségi oldalon szinte az emberek mindent megmutatnak. Nagyon sokszor a lakásuk belsejét, azt, hogy éppen most nyaralnak valahol, és aki azért összerakja itt a dolgokat, akkor akár készen kapja a lehetőséget arra, hogy hová menjen. Igen, ez egy reális veszély, és az az igazság, hogy ezzel kapcsolatban rengeteg prevenciós előadásunk van különböző helyszíneken, hogy sajnos szokássá vált a magyar embereknél, mielőtt elutaznak valahová nyaralni, lehetőleg mindenre messzebb, akkor ezt előre bejelentik a közösségi oldalakon, hogy most 2 hétig nem leszünk, 1 hétig nem leszünk, itt vagy ott leszünk. Ez gyakorlatilag egy tippet adnak arra, hogy abban az időszakban nincsenek otthon. Sőt, az is jellemző, hogyha valaki vásárol valami új műszaki cikket, vagy porcelánkészletet kap, vagy új órát kap, vagy teljesen mindegy, miről beszélünk, azt felteszik korábban a Facebookra. Magyarul egyfelől tudja a betörő azt, hogy most nincsenek otthon, másfelől képbe van azzal is, hogy milyen értéktárgyak vannak abban az ingatlanban. Nagyon buta dolognak tartom, mert szakmai szempont mindenféleképpen elkerülendő. Akkor posztoljunk, hogy már hazajöttünk Horvátországból például, ne pedig előtte posztoljunk, és általában óvatosan bánjunk azzal, hogy mink van, és mit teszünk fel ebből a világhálóra, hogy ne legyünk esetleg bűncselekmény áldozata. És visszakanyarodva a beszélgetés elére, ezért mondtam azt, hogy nagyon fontos, hogyha a lakosság
lakosság a maga részéről megteszi azokat az óvintézkedéseket, amelyek amúgy egyébként teljesen csak józan parasztészből kiindulva megtehetőek lennének, akkor már hozzájárulna azzal nagyon sok nagy mértékben, hogy esetleg ne legyen bűncselekmény áldozata ilyen szempontból, mondjuk egy lakásbetörés kapcsán. De általában a vagyonelleni bűncselekmények jelentős részét az sértetti közreállás, hogy ezt így hívjuk rendőri szakmai szóval, az nagyon jelentős. Tehát most beszéltünk a zseblopásról is, ami szintén a nyári időszakban előszokott fordulni, sajnos tömegközlekedési eszközökön vagy nagy forgalmú közösség előtt nyitva álló helyekben, hogy a mobiltelefon a farzsebben van, vagy a női táska a félig meddig a hátán van a hölgynek, és ki van cipzározva, vagy a pénztárca van a farzsebben. Ezek olyan olyan butaságok, amelyekkel gyakorlatilag saját maga teszi lehetővé az elkövetőnek, hogy bűncselekmény áldozatává váljék. Ingerli a bűnözőt. Egy másik dolog, ha véletlenül megtörténik a baj, mert a környezetemben volt ilyen, hogy éjszaka aludtak, bemásztak az ablakon a betörők, és azt hiszem föl is kelt a nyugdíjas házaspár, nem mertek megmozdulni, tehát hagyták, hogy kirabolják őket. Tehát ilyenkor mi a teendő? Hát igazából nyilvánvalóan, hogy akik ilyen lakásbetörést követnek el, és nem a besorolás, klasszikus besorolásról beszélek, amikor valamilyen ürüggyel bejutnak a lakásba, az a fajta bűnelkövetői kör, ők sokkal inkább ilyen intellektuális elkövetők, ők nem alkalmaznak általában erőszakot, hanem sokkal inkább a beszélőkéjükre alapozva jutnak be egy ingatlanba, és hogyha úgy alakul, hogy lebuknak, akkor sietősen távoznak, de erőszakot általában nem alkalmaznak. És a lakásbetörésnek teljesen más a helyzet, hiszen eleve egy fizikai erőszakkal jutnak be általában az ingatlanba az elkövetők, ők sokkal agresszívebbek, tehát túl azon, hogy mondjuk rájuk szól a tulajdonos, nem kell közelharcba bonyolódni velük, tehát nem célszerű, azonnal hívni kell a rendőrséget, nyilvánvalóan a rendőrség azonnal megkezdi a forrónyomos tevékenységét az elkövetőknek az felkutatása és elfogása érdekében, de nem kell. Az erőviszonyokat nyilván fel kell mérni, egy idős házaspárnak például nem kell 2-3 felnőtt férfival összeakaszkodni az ingatlanba, mert akkor sokkal több vagy nagyobb probléma lehet utóbb belőle. Viszont ha időben szól a rendőrségnek, akkor jó eséllyel a rendőrség néhány órán belül lefogja az elkövetőket. Igen. Hát köszönöm szépen, Attila, mi erről is beszélgethetnénk tényleg reggelig. Azt hiszem, hogy még ami nagyon fontos, hogy egy picit annyira felgyorsult minden, és az emberek rohannak, kapkodnak, sokszor elfelejtünk dolgokat, tehát az alapvető biztonsági dolgokra nagyon kellene figyelni, bezárni az ajtót, mert sajnos azért a közbiztonság még nem ott tart, hogy tárva nyitva lehet ugye hagyni az ingatlanok, de jó úton haladunk, tehát egy picit jelen lenni mindig az adott pillanatban is figyelni az értékeit. Köszönjük szépen, további nagyon jó munkát a kollégáidnak, kellemes nyarat, és mi pedig folytatjuk azzal, hogy ha már biztonságos ez az otthon, akkor milyen okos eszközökkel is rendezhetjük be az otthonainkat.